Felvétel. Elnézést. Most önöknek. Elnézést. Most önöknek be fogjuk mutatni az új Deva. Sok tiszt. Super. Sok. Ez nagyon sok mindenre jó. Egy. Nem mondjam. Szóval. Jó, elnézést. Szóval. Elnézést. Olyan könnyű kivenni, hogy süty. Az ilyen hosszú körmű nők, az ilyen hosszú körmű, ekkora körmük van, azok nagyon nehezen tudnak így belenyúlni, mert annak rafkós. Egyszerű mozdulattal ki lehet venni. Azt reklámozzák, új, Ceva szaktíz. Már elhagyom, hogy van. Ceva, szakadatlan szakadás, és mégis elszakad, az olyan könnyen elszakad. Na, hagyjuk. Ez orrfújásra jó. Szem izére jó. Jó napot kívánok, foglaljon helyet. Ez ilyen Jó napot kívánok, üljön le. Köszönöm. Ez ilyenre jó. Ilyenre jó. Ez mindenre jó. Van ilyen cevával, ilyen WC papír. Ennyi. Na most önöknek. Elnézést. Ez, kérjük szépen. Ezt tudják mi volt? Én sem tudtam elején, hogy mi volt. Az. Tudják önök mi volt? Ez. Hogy hívják ma ezt én? Nem. Digitális zoom. Ja, fényképezőgép, azaz. És ennek egy ember így benyomta, és ketté tört. Ott meg tetszik nézni, lehet kicsit látni, hogy szét van törve. Átlátok, ha szervusz! Ez, hát, igen, ezzel ez történt. Jó, elnézést, még ez a Ceva arra is jó, hogy töröljön le ilyen, mi mondjuk ez.